Felveszem, öcsém, és felteszlek a Facebookra, bazd meg. Megmutatom Milotainak, milyen gácsa ez az árpi, hallod? Ez az, hogy nem gácsa. Hely, figyeljétek meg, ez a munkaerő. Szia, árpi! Hittem álma fel leszek, Milotának kiröhögnek. Csináld Vikinek. Jó. Ez az, a lombjánál fogva húzzad, úgy jobb lesz. Most visszahúzod azt, amit átnyomott. Fogd meg a vastagját alul, majd azt úgy megfogod, azt így behajítod. Emeld meg, mint Toldi a Pedrence is urat. Tudod ki volt Toldi? Ott dolgozik fent a vámon. Toldi. Fogd meg a bal kezeddel a vastagját, a jobbal tartsál rá, azt így... Ne fordíts ki, Kasu! Kasu, fogd meg a vastagját alul, két kézzel. Most oda fordíts befele a lombját. Hát igen. Oh. Ne megyek zacskó. Jó. Halljál meg. Hát igen, ez egy szálfa. Ó, te. Úgy emelted meg, mint valami mázsás köven. Megszégyeníted a cigányokat. Jó, te. Ez a... Na most fasz. Ez az árpi, ó, mi ügyes. Igaz, hogy van eszed hozzá? Na most már csak ezt arrébb kell ott egy kicsit rakni, azt a legsukárabb vagy. Hallj meg, ha nem komolyan gondolom. Azt a nagy vastagját löked odafele. Oda be, néha száraz bokóra, veled szembe, bal kézzel. Melyik a bal Ez kezed? igen. Mutasd meg a bal kezedet. Ő igaz, hogy tudod ezt is. Geciznek veled. Két majom. Ez igen. Ez igen. Tetszik neki. Bassza meg a faszodat. Jó, Istenem. Ez az árpi, nyomjad neki. Igaz, hogy kemény vagy. Ó, mi kemény, jó. Erről beszéltem neked. Csak akarni kell, öcsém. Ez az. És már mindjárt kész, igaz? 200 fa. Oké. Na végre, ez az.